Sziasztok! Mint azt láthatjátok, eljöttem a Mátrába azért, hogy elhozzam a hőn szeretett hópárducomat, amit itt egy kicsit a hegyek és a völgyek között megmozgatok majd, és közben elkészítek nektek egy hamisítatlan farsangi ételt, méghozzá egy szuper fánkot. A helyszínt meg kell találnom még, hogy melyik lesz az az ideális helyszín, ahol a párduc is elfér, és a serpenyőm is. Na, menjünk! Na, szóval akkor megyünk a főző helyszínre. A gépről csak annyit, hogy ez egy V8-as Nissan Patrol, ami az egyik csúcsmodellje, a Nissannak a másik ugye a GT-R, amit szerintem szintén mindenki ismer, vagy legalábbis autófanatikusok. Ebben minden olyan kütyű, technika, szenzor, érzékelő benne van, amit egyébként a hétköznapi járművekbe is beletesznek. Ebbe is ugyanazok a vezetés könnyítő rendszerek vannak, mint például mondjuk egy X-Trailbe. Van itt valaki? Száma Zoli, hello! Na hát megint meg kellett álljak, már főzni indultam, de hozzád mindig betérek. Itt Burger Zoltán barátom, Burgenlandot szerintem már mindenki ismeri, de Burgenlandot lehet, hogy még nem annyira, ugye? Ő a vendéglátó. Van egy gyönyörű háza, faháza, itt a tetőn, még hó is van, és megint kényeztetsz. Hát, foglalj helyet. egy kis, Zolinál így néz ki egy kis reggeli, nézd meg. Azt mondja, 2 fajta sajt, 3 fajta szalámi, töpörtyű, egy kis császárhús, alma, paprika, kenyér. El vagyok állva, nem is megyünk ma főzni. Parádon a parádé! Hello! Hát te mindenhol ott vagy. Nagyon jó. Ez a főző helyszín ugyanis itt az erdő kellős közepén egy kis kantin. És itt van drága Zoli barátom, alkoholmentes? Amúgy nem innám meg, de mivel kocsival vagyok, így igen. Na, most ide cuccolok, és aztán jön a kaja. Még hozzá, ugye azt ígértem, hogy elkészítek nektek egy fánkot. Nem más lesz ez, mint egy olyan fánk, ami egy ilyen népi motivumokkal gazdagított rózsafánk. Hoppá! Gyerekek, úgyhogy rózsafánk recept jön. Na kérem szépen! Nem sikerült átlépni. Úgy gondoltam, hogy a konyhámat ettől eddig fogom kiépíteni, ez itt most nem kell. Így. Ez a úgynevezett hókonyha, vagy ahogy angolok mondják, snow kitchen. Így. És akkor itt van, ugye őt mindig hozom magammal, ez bárhova oda tehető, csak színbe kell helyezni. Kicsit itt meg, jó, megfordítjuk, és akkor, lásd csodát, működik. Mi kell hozzá? Ennek a többi hozzávalók. Hát gyerekek, akkor így néz ki ez a tábori konyha, ugye előkészülve a rózsafánkra, és hát ugye minden hozzávalót, az olajat, a tojást, a lekvárt, mindent kikészítettem. Hát ilyet még én sem csináltam, viszont azt látom, hogy ugye magához a fánkhoz egy olyan sütő kell, amit nem egyszerű használni. Én is egyébként a neten rendeltem, kaptam hozzá egy receptet is, köszönöm szépen, ami viszont hát nem működött, úgyhogy át kellett alakítanom, és kicsit belemélyedtem itt a kommentekbe, meg az ilyen eszközvásárló webshopoknál, hogy mindig az a probléma, hogy nem működik a recept, amit mellékelnek a sütő mellé. Na gyerekek, hát majd én megosztom veletek, hogy milyen is az a recept, hogyan is kell vele elbánni, hogyan lehet ilyet sütni. De most ugye bennetek felmerül az a kérdés, de ha nincs ilyen sütőnk, Lázár, akkor hogy süssük ki a fánkot? Erre is megmutatom a megoldást, mert lehet ilyen sütő nélkül is, bizony. Na, először mutatom akkor a tésztát. A tésztát, illetve az arányokat azt a film végén ki fogom írni, most a folyamatot mondom el, jó? Lisztet beleteszitek egy keverőtálba, és hozzáadjátok a tejet, de a tejben még mielőtt ugye hozzáadnátok, és ez gyakori különbség, vesztek 3 tojást, így, és a 3 tojással elkeveritek a tejet. Ezt félre kell tenni a madaraknak, ugye, hát ezt elcsipegetik. Ez nem szennyezés, ha itt eldobom, ugye. Úgyhogy majd oda teszem a gyűjtőhelyre. Tehát habverő, egy pici só, egy pici cukor,
egy kis sütőpor, nem szódabikarbóna, sütőpor, körülbelül egy olyan, nem is körülbelül egy 2 evőkanál ecet, igen, 10%-os, és akkor most haverővel szépen elsimítjuk. Erre azért van szükség, nézzétek, mert hogy a tojás sárgájának teljesen el kell keverednie a tejjel, és utána ezt szépen hozzá kell dolgozni a liszthez. Jó? Tehát így megvan, mehet a lisztbe. Ne féljetek, nem lesz csomós, szépen adagoljátok hozzá, közben keverjétek. Így. Azaz. Egy sűrű palacsinta tészta, igen, jól látjátok. Ugye az egész tésztát a sütőpor és az ecet fogja könnyűvé varázsolni, és attól lesz olyan hirtelen lepattanó magáról a formáról, és ez egy nagyon fontos szabály például. Most még egyszer ide teszem, addig elkezdem keverni. Na jó, addig megyek egy kört. Elég fárasztó művelet egyébként. Mert ugyanis nem adtam hozzá az összes tejet, a lényeg az, hogy először egy ilyen nagyon sűrű masszát kell, akkor nem lesz csomós. És utána fölhigítjátok a maradékkal, és akkor már is működik. Na jó, gyerünk vissza! Tehát nézzétek meg a tésztát. Így most még nagyon sűrű. És jön hozzá a maradék lé, így. És akkor ezzel átforgatjuk így. Érdemes a tésztával pontosan annyit várni, amennyi idő alatt fölmelegszik az olaj. Fűtött lakásban ez természetesen sokkal rövidebb idő, mint itt a mínuszokban. Bár egyébként nincsenek kis mínuszok, 0-1 fok körül van a hőmérséklet, úgyhogy ez talán még egy pár órát ilyen, aztán hello. Kész a tészta, ilyen sűrű. Lényeg, hogyha betartjátok az arányokat, akkor ilyet fogtok kapni. Most viszont jöhet a tűzgyújtás. Palack be. Az a lényeg, hogy vízszintes legyen. Napraforgó olajat használok, és a lényeg, hogy legalább ennyi olaj kerüljön az edénybe, tehát hogy ellepje fölül is és alul is legalább 1 centivel, de jobb, hogyha 2-2. Ennyi olaj kell. Azért használok kis edényt, hogy viszonylag kevesebb olajba meg tudjam sütni. Így, és meg legyen ez a mélysége. Jó, úgyhogy fölmelegszik, és aztán jöhet a sütés. Jó napot kívánok! Jó napot! Uram, látom, finom ebéd készül. Igen. Mikor lesz kész? 20 perc és kész a fánk. Oké, rendben. 20 perc múlva. Várom vissza. Meleg, forró az olaj, ilyenkor a sütőt bele kell mártanotok. Így, teljesen, kicsit meglötykölitek, hogy átvegye ezt a hőmérsékletet, hogy ne legyen nagyon hideg maga a forma. Lecsöpögtetitek, és a lényeg, bele kell mártani, pont, hogy csak eddig, így, majd egy kis idő után megrázva meg kell fordítani, de ezt fogom mutatni, jó? Lecsöpögtetitek, utána belemegy a szószba, így, nézd meg, 3/4, fölhúzod, hirtelen megfordítod, és átrakod az olajba, és most nézd meg, zsitty! Áda nézd, és már dobja is le, nézd meg, milyen szép. Dobja le magáról a massza. Ez az. Forró olaj, friss olaj, jó? És akkor most remegteti a kezét mindenki, ezért jó, nagypapával, nagymamával, ha remeg a keze, vele süttessétek, mert biztos, hogy még jobb lesz. Ugyanis a remegő apró mozdulatok miatt bemegy az olaj, a forró olaj a résekbe, és nagyon szépen, egyenletesen sül meg a tészta. És aranybarnára. Nézzétek meg! Befolyik oda közé, és így lesz gyönyörű ez a tészta. Mutatom az alját, látjátok? Itt az erdő szélen azért ez egy kicsit meredek, mert ugyanis látjátok, most hóba tettem a tésztát, jól lehűtötte, sokat számít, mert nem tud úgy sütni. Ilyenkor hajlamos beletapadni, de nem fog. Ilyenkor, mutatom megint, vesztek egy nagyobb fém merőkanalat, vagy egy kloffolót, oda teszitek a fa fölé, és elkezditek pak, pak, pak. És le fog jönni, gyerekek, itt. Kicsit apró kézmozdulat, vagy ha nem akarjátok elégetni a kezeteket, akkor a kanalat bedugjátok, és szépen leesik róla. Tadám! Itt van ez a gyönyörű, ropogós fánk, ami már csak lekvárt vagy fahéjas porcukrot kíván. Na tehát azt ígértem nektek, hogy arra is választ fogok adni, hogyha nincs ilyen formátok, a tésztát hogy lehet kisütni ilyen szépre. Mutatom, nem lesz ilyen motivumos, de megvan a megoldás.
Tehát a lényeg, hogy így betöltitek ugye a nyomózsákba, levágjátok a tetejét, épp hogy egy pici hiányozzon belőle, és akkor tehát a lényeg a mozdulat, hogy mint egy csigát nyomnátok, így körkörösen kell forgatni szép lassan a masszát, jó? Tehát beleteszitek, nézd, és már sül is. Ez az. Kb. Ekkora kör. Legyen majd melegebb az olaj, most csak azért mutattam meg, hogy kb. Milyen karikákat kell nyújtani ahhoz, vagy csinálni, és nézd, hopp, már dobja is föl. És már sül is. És így akkor, hát ha nem teljesen ilyen formájú lesz, de a tészta nagyon finom, ropogós, ez egy picit buhább tészta is, és lekvárad, isteni. Még a hó is esik. Ajjaj, megy bele a hó, a víz. A tálalásnak is van egy különleges metódusa, ugyanis itt a kezemben, ebben a termoszban nem kávé van, hanem vanília sodó. Azaz egy kis vanília mártás, amit otthon elkészítettem. Még langyos is. Egyébként azok a darabok, amik benne vannak, azt képzeljétek el, színtiszta vanília. Nyal az egész família. Na, a lényeg, alul van a sodó, ráteszem ezt a gyönyörűséges fánkot ide a közepébe, így, és egy ilyen kis baracklekvárral még meg löttyintem. Ez sajnos eltakarja a motívumot, ezért sokat nem is teszek rá, legyen inkább több a sodóból, és ami még elkerülhetetlen, egy kis friss hóesés, egy kis fahéjas porcukorral. Szóval, ha van formátok, akkor azzal, ha nincs, akkor zacskóba nyomva. Jó napot, igen, jókor jön, elkészült, jöjjön csak. Ha. Na. Vérszagra gyűl az éjjel vad, ugye? Hadd készítsek akkor egyen. Gyere Pista, te is. Na. Kóstold meg. Nyertek, így. Így. Először én jövök, én voltam igen. Először, ugye? Igen, és ha nem ízlik, uram, akkor nem kell kifizetni. Jó. Egy összeg. Fiatalember, Zoli, gyere te is, hoppá! Ezt nézzétek. A gyerekek. Több lekvárral, ugye? Hát igen. Na milyen? Azért. Igazi kérem. Ugye? Mi kis erdei csemege. Megértem 57 évet, de még ilyen finomat nem ettem. Hát ez az igazi elismerés. Hát akkor ezzel búcsúzok innen az erdő mélyéről, a Mátra legszebb helyéről. Sziasztok!